Tudomásomra jutott, hogy Espegó a kórházban keresett engem. Úgy látszik, eddig tökéletesen elkerültük egymást. A következő helyszín, ahol keresni fog, egyértelmű. Nem fogom hagyni, hogy a családomban vagy a barátaimban is kárt tegyen. Nem hátrálhatok, meg kell állítanom, még ha ezzel az örökségem is kockáztatom. Ez lehetetlen! Fiam, meddig akarod még távol tartani magad tőlünk? Hát te meg mit keresel itt? Nem az irodában kellene lenned, ahol már kb. Az életedet töltöd? Ha én nem lennék, akkor még csak esélyed se lenne bizonygatnod magad ilyen párbajokban. Soha nem fogom nektek megbocsájtani, hogy a családban mindenki párbajozó. Ti viszont el akartatok tiltani tőle. Nézd már magadra, megsérültél. A barátaid veszélyben vannak. Ez az, amire annyira vágytál? Ostoba vagy, Kornél. Ha nem lennél ilyen önfejű és magadnak való, akkor biztosítottam volna neked a párbajpaklit, ahogy Bellának is. Hogy lehet az, hogy én egy teljes véletlennek köszönhetem a paklim, mégis ugyanazt az Archetypust használjuk? Gerrit már évek óta figyeli a cégem, mert jól tudjuk, hogy a nagyapjánál ott volt a veszélyes bestia. A szájbelapok. Azért fogtak meg téged, mert a családunk már ősidőktől fogva géptípusú paklikat használt. Tisztában voltunk vele, hogy ő adta neked a 3 alapszörnyet, ezért nem tudta titkolni a nővéred előtt sem. És mint mondtam, szinte semmi sem történt véletlenül. Én azután kaptam meg a paklimat, hogy te összeraktad a tiédet. Jól tudtam, hogy milyen paklid van, és kíváncsi voltam, hogy egymagad milyen szintre leszel képes fejleszteni. Bellát én tanítottam, aztán amikor párbajoztatok, nekem tökéletes bizonyíték volt, hogy van benned tehetség. Gyere vissza a családhoz, és tartsd távol magad ettől a háborútól. Ezek ki fogják végezni egymást. Neked nem kell ebbe belefolynod. Geri helyett itt leszünk neked mi. Én ha egyszer valamibe belekezdek, addig nem nyugszom, míg be nem fejezem. Csak azért jöttél értem, mert láttad, hogy többre vagyok képes, mint amiben te hittél, és a zsoldosoddá akarsz tenni. Sajnálom, de ebben a háborúban már megvan a magam helye, és győzni fogok. Kari! Hajt! Fogul még az ajtónk előtt könyörögni. Nem csodom, hogy a szüleim sosem keresnek. Ezeket mind tőlem örökölte a bolond.
Espegó. Ezúttal a másik barátodat vettem célba. Legutóbb talán célt tévesztettem, de talán ő majd nagyobb hatással lesz rád. Cory... Te rohadék, mit tettél vele? Ugyan mit tettem volna? Legyőztem párbajban. Lehetetlen. Cory azt szinte sosem hagyja, hogy legyőzzék. Mégis miféle paklid van? Nem a pakli tesz jó párbajozóvá. De most nem ez a lényeg. Add át most a Shooting Razor Dragont. Különben a barátod fontos lapját a szemed láttára semmisítem meg. A francba már! Miért kell ennyire undorító módon követelni? Ugyan, Gary. Mondd, ha szépen kérném tőled, készségesebb lennél. Nem hiszem. És különben is, az élet mindig csak a jókat bünteti. Mi van? Nem mondd, hogy még nem vetted észre, hogy mindig azok a szeretteink és családtagjaink kell, hogy idő előtt távozzanak, akik soha semmi rosszat nem tettek. A jók gyengék, és ezért elbuknak. A feleségemet 2 éve meggyilkolták teljesen értelmetlen okokból. De akik szerinted rosszak, ugyan el tudnak bukni, ha nincs elég sütni valójuk. De az élet nem bünteti őket, és én nem fogok elbukni, Gary. Sajnálom, ami a feleségeddel történt. Akkor feltételezem, hogy neked is azért kellenek a bestiák, hogy ezzel a ismeretlen hatalommal feltámaszd őt hasonlóan Jurához. De azt mondd már el nekem, hogy honnan tudjátok biztosra, hogy ez egyáltalán beválik? Ne hasonlíts engem ahhoz az emberi roncshoz. A dimenziók 3 felé szakadása előtt az őseink számtalanszor használták ezt a hatalmat. Fogalmat sincs róla, hogy mennyi mindent tudok rólad. A dimenzióban, ahonnan jöttem, az alter egód a mostoha öcsém volt. Ez nem lehet. Szóval te is egy másik dimenzióból jöttél, és ott ennyire máshogy történik minden? Nekem nincsenek mostoha testvéreim, és téged sem láttalak még soha ezelőtt. A 3 párhuzamos dimenzió eseményei között nagyon kevés a hasonlóság. Gondolom azt sem tudod, hogy a 3 bestia nálad és a másik 2 alter egódnál van. Azok is egy világból származnak, de szétszakadtak, és most a tulajdonosaik képességét és természetét szimbolizálják. Bármennyire is sokkoló ez nekem, valamiért mégis meg tudom érteni. De akkor ezek szerint a T.G. Halbert Kanyon a mostoha öcsédnél volt, aki az alter egóm. Mi történt vele? Nem bájcsövegni jöttem, hanem a sárkányért. Úgyhogy vagy átadod most, vagy majd elveszem, miközben a barátod lapjának a maradványait kapargatod össze. Várj! Párbajozz ellenem! Tessék! Tisztában vagy vele, hogy az összes barátodat könnyűszerrel brutálisan levertem. A tested szinte reszket a félelemtől, és ennek ellenére mégis kiállnál ellenem? Ha valódi célvezérrel képes lehetsz a határaid fölé emelkedni. A párbaj feltételei. Mindketten feltesszük tétnek a legendás bestiánkat. Viszont egyikünk sem használhatja fel a párbaj során. Hogyha legyőzöl, akkor tiéd lesz a bestiám, és a saját fejed után rohanhatsz neki a harmadiknak. Viszont ha én nyerek, akkor együtt keressük meg a harmadikat. Ha valóban igaz, amit mondtál, létrehozzuk azt a dimenziót, és feltámasztjuk a feleséged. Nem vagy épp abban a helyzetben, hogy szabályokat dirigálj nekem, na meg. Alkotó csak egy lehet, úgyhogy nem mennék sokra a szövetségeddel. De tudod mit? Díjazom a bátorságodat. Nem tudom, milyen paklit használsz, de kötve hiszem, hogy a Quasar nélkül bármit tudnál kezdeni ellenem. Majd meglátjuk. Párbaj! Lássuk, mit tudsz. Kezd csak te. A gonoszságod ellenére igen kedves tőled. Aktiválom a tuningot.
Vele kézbe kereshetek egy szinkron szörnyet. Kézbe keresem Junk Synkront, és így ledobom a paklim felső lapját. Megidézem Junk Synkron képességével a Milled Clear Effectort visszahozom a temetőből, és mivel a temetőből idéztem vissza egy szörnyet, lejöhet Doppel Warrior is. Mezővarázslapot aktiválok. Starlight Junction. Ezzel feláldozhatom egy szörnyemet, hogy helyére egy másik szintű szinkron szörnyet idézhessek meg. Feláldozom Junk Synkront, hogy a helyére idézhessem Pre-Synchron. Jól van. Most a 4-es szintű Pre-Synkront, a 2-es szintű Clear Effectort és a 2-es szintű Doppel Warriort összehangolom! Szinkronidézés. Jelenj meg! Stardust Dragon! Mivel Clear Effector szinkro alapanyagként került a temetőbe, ezért húzhatok egy lapot. Valamint Doppel Warrior képessége miatt kapok 2 tokent. Ezután aktiválom a One for One-t. Eldobom a kezemből Stardust Phantomot, de így a pakliból megidézhetek speciálisan egy Glow Up Bar. Újabb varázslapot aktiválok, Pot of Desire. Ezzel eltávolítom a paklim 10 felső lapját és húzok 2-t. A pályámon lévő Glow Up Bulbot és az egyik Doppel tokent összehangolom egy Formula Synchronra, akivel szintén húzok egy lapot. Szetelek 2 és végeztem a körömmel. Most megidézhetném a Shooting Start, de sokkal jobb lesz, ha az ő körében teszem, mert akkor a mezővarázslapommal eltávolíthatom az egyik lapját. Szóval 2 szörny és 2 csapda. Ez minden. Először is aktiválom az Upstart Goblint. Húzok egy lapot, cserébe viszont kapsz 1000 életpontot. A Formula Synchro egyben Tuner lap is. Vajon miért nem Synchro idéztél? Hát persze. A mezővarázslapod még gondot okozhat. Ezt azonnal orvosolni fogom. Feláldozom a 2 szörnyemet. Mi? Hogy áldozhatod fel az én szörnyeimet? A levególemet az ellenfelem térfelére idézhetem meg a te szörnyeit feláldozásával. A normál idézésemért cserébe. Akkor aktiválom a csapdalapomat. Stardust Flash! Így a Stardust Dragont visszaidézhetem a temetőből. Hiszed vagy sem, ezzel csak nekem segítettél. Aktiválom a Set Rotation-t, amivel a paklimból mindkettőnk térfelére szetelhetek egy-egy mezővarázslapot. Így a Starlight Junction-öd megsemmisül. Aktiválom a Magical Meltdown-t, amit a saját térfelemre szetteltem. Ezzel a paklimból kézbe vehetek egy Alistair the Invoker-t. Majd aktiválom a Murmur of the Forest varázslapot. A Stardust Dragonod lefordított védelmi állásba fordul, majd mindkét mezővarázslap visszajön a kezembe. Most pedig aktiválom a One for One-t. Eldobok a kezemből egy szörnyet, hogy a paklimból megidézzem a Mystic Piper-t. Először megidézel hozzám egy 3000 támadópontú szörnyet, aztán meg magadhoz egy nullásat? Miféle undorító kombóra készülsz? Feláldozom a térfelemről a Mystic Piper-t, hogy húzzak egy lapot. És ha a húzott lap egy 1-es szintű szörny lesz, húzhatok még egyet. Tökéletes. A lap, amit húztam, a Sinister Serpent. Úgyhogy húzok még egyet. Aktiválom a Spellbook of Secrets varázslapot. A paklimból kikeresek egy Spellbook of Knowledge-ot. Ezt is aktiválom. Eldobom a kezemből az Alistair-t, hogy a pakliból 2 újabb lapot húzzak. És most a főfogás. Aktiválom az Invocation-t. Mindkettőnk temetőjéből használhatok fúziós anyagokat, úgyhogy a sajátomból kivonom az Alistair-t, a tiédből pedig a Doppel Warriort. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked Kaliga! Mégis mi ez a szörny? Csak ránézek és a hideg... Ez nem minden. Az Invocation-nek van egy másik effektje is. Visszakeverem a pakliba, hogy így a játékból eltávolított Alistair visszatérjen a kezembe. Majd aktiválom a másik mezővarázslapomat. Fusion Recycle Plant. Ennek az effektjével. Mivel a Magical Meltdown-omat már használtam ebben a körben, eldobom a kezemből, hogy a mezővarázslapommal kikereshessek a pakliból egy Polymerization-t. Ezt aktiválom is, hogy a kezemben levő Alistair-t a Sinister Serpenttel olvasszam össze. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked Cocytus. Ez jó párbaj volt.
Ügyesen használod azt a paklit, akármennyire is furcsa kombók vannak benne. Te pedig kifejezetten jól használod a szígszerpent paklitot. Mi a neved, fiú? Szitu vagyok, és tiéd? Szitu. Köszönj szépen a testvéreidnek. Hé, ez meg mi volt? Cocytuszt felszerelem a Moon Mirror Shield-del, és most csata. De hát csak védelmi állásban lévő szörnyeid vannak. Hogy akarsz így csatázni? Cocytus akkor is tud támadni, ha védekező állásban van. Támadd a lefordított Stardust Dragont. És most elmondom, hogy a Moon Mirror Shield miatt, amikor Cocytus csatázik, a támadó és védekező pontja 100-zal mindig nagyobb lesz a te szörnyednél. Állj! Aktiválom a csapdalapomat, Scrap Iron Scarecrow! Megállítom a támadásodat, aztán visszaszetelhetem a pályát. Cocytusra egy újabb felszerelő varázslapot csatolok. Rare Gold Armor miatt. A szörnyeik csak őt támadhatják. Márpedig amikor megtámadod, a támadó és védekező pontja mindig nagyobb lesz, mint a te szörnyedé, úgyhogy nem fogod tudni csatában elpusztítani. És itt jegyezném meg Cocytus effektjét. Nem tudod őt effektekkel targetelni, sem elpusztítani. Mi van? Akkor hogy szabadulok meg tőle? A köröm végén aktiválódik a mezővarázslapom effektek. A temetőben levő Alistert, mivel fúziós idézéshez használtam, visszavehetem a kezembe. Szóval nem elég, hogy megidéztél 2 durva fúziós szörnyet. A következő körödben kezdheted előről az egészet. Tényleg durva fickó vagy, nem csodálom, hogy Dávidékat is legyőzted. Mielőtt még bármivel próbálkoznál, aktiválódik a Lava Golem effektje. Ugye nem gondoltad, hogy egy ilyen erős szörny súlyos ár nélkül jön? Minden kör elején ezret sebez az irányítója életpontjaiba. Milyen kegyetlen taktika! Felállítasz egy áthatolhatatlan védelmet, hogy aztán a térfelemre megidézett szörny lenullázzon! A veszted hosszú lesz és fájdalmas. Persze még mindig opció, hogy feladod és átadod azt a sárkányt. Még soha nem adtam fel párbajt. És nem most tervezem elkezdeni. Varázslapot aktiválok! Advanced Draw! Mivel Lava Golem egy 8-as szintű szörny, feláldozom, hogy húzzak 2-t! Támadó állásba fordítom Stardust Dragont. Azután normál idézek egy Sport. A Sport összehangolom a másik Doppel tokennel és lehívom a másik formula szinton, akinek a képességét már ismered. Mi a franc? Ó, hát nem említettem volna. Kaliga miatt körönként csak egyetlen szörny effektjét használhatjuk. Nálad pedig már aktiválódott a Lava Golem effektje. És ha már itt tartunk, megjegyezném, hogy Kaliga a támadást is csak egyetlen szörnynek engedi. Nébe, akkor csak védekezni tudok. Ez esetben összehangolom Stardust Dragon formula szinkron. Szinkron idézés. Jelenj meg! Stardust Warrior! Ez még mindig kevés. Megidézem Alistert, akinek az effektjével a pakliból kézbe veszem az Invocation-t. Majd Alisterrel rácsatolom a Wonderwandot, ami miatt 500-zal nő a támadó és védekező pontja. Viszont aktiválom a Wonderwand effektjét, amivel őt és az Alistert a temetőbe küldöm, hogy húzzak. És most Invocation. Kivonom a temetőből Alistert, a tiédből pedig a Clear effektört. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked Mechaba. Az Invocation második effektjével visszakeverem azt a pakliba, hogy a játékból kivont Alister visszatérhessen a kezembe. Mivel a Scarecrow csapdalapod miatt felesleges támadnom, átadom a kört. Ez nem jó. Folyamatosan idézi a fúziós szörnyét, én pedig nem tudok se támadni, se effekteket használni. Húzok. Ez az. Egy effektet tudok használni, ez pedig épp elég lesz ahhoz, hogy megtörjem a stratégiát. Normál idézem Tribe Infected Virus-t! Használom a képességét, eldobok egy lapot a kezemből, és így elpusztul minden olyan szörny a pályán, amilyen típusút választok. Én a Beast-et fogom választani, így a Kaligádnak lőttek. Ugye nem gondoltad, hogy ennyire egyszerű lesz? Mechaba képességével eldobom az Alistert a kezemből, hogy hatástalanítsam a vírusod képességét és kivonjam a játékból. Mi?
Akkor meg mégis mi a jó eget tudok csinálni? A Kaliga csak egy effektet enged használni egy körben, a meghabáldoz meg minden körbe tud negálni egyet körönként egyszer. Ráadásul az Alistair is állandóan visszatér. Gyorsan tanulsz. Nem hibáztatlak, ha már is fel akarod adni. Azt már nem! Amíg van életpontom, harcolni fogok teljes erőmből! Te jössz. 1000 örömmel. Belépek a csatafázisba. Cocytus, támadd a Stardust Warrior-t! Csak nem már is megfeledkeztél a lefordított lapomról. Most a Kaligád effektje neked lesz hátrányos. Mivel körönként csak egy szörnyeddel tudsz támadni, én meg minden körre meg tudok állni egyet. Aktiválom a Mechaba effektjét. Eldobok egy csapdalapot, hogy hatástalanítsam a tiédet. Így a támadás sikeres, a Moon Mirror Shield miatt pedig a Cocytusom erősebb lesz a szörnyednél. Nem baj, használom Stardust Warrior képességét, mivel elpusztult. Az extra pakliból megidézhetek egy 8-as vagy kisebb szintű szinkró szörnyet, aminek a nevében benne van az, hogy Warrior. Így jelenj meg, Stardust Charge Warrior! Aktiválom a Monster Reborn-t, amivel a temetőmből megidézem a Homunculus, The Alchemic Being-et. A védelmemnek lőttek, így gyorsan ki kell találjak valamit. Aktiválom a temetőben lévő Global Ball képességét. Eldobok egy lapot a paklin tetejéről, de így visszahívhatom speciálisan. Szinte már sértő, hogy ilyen olcsó trükkökkel próbálkozol ellenem. Mechaba! A Global Ballból így elhagyja a játékot. A Kaliga miatt pedig nem aktiválhatsz több szörnyeffektet a körben. Francba! Betelek egy lapot. Akkor én jövök. Cocytus, támadd a Stardust Charge Warrior-t! Erre vártam! Aktiválom a lefordított lapomat, Shooting Star! Mivel van egy Stardust szörnyem, ezért lelőhetek egy lapot a pályán. Mondtam már, a Cocytust nem tudod effektek által elpusztítani. Épp ezért a varázslapodat célzom meg, a Moon Mirror Shield-et! Mi? Amikor a Moon Mirror Shield megsemmisül, fizetnem kell 500 életpontot, majd a pakli aljára helyezem. Így, a Cocytus támadópontja kevesebb, mint a Charge Warrior-omé. Kör vége. A szörnyeid nem legyőzhetetlenek! Stardust Charge Warrior, támad Homunculust! A Charge Warrior minden speciálisan idézett szörnyet meg tud támadni, így nem számít, hogy a Kaligád miatt csak egy szörnyel támadhatok. Ez épp elég lesz. Stardust Charge Warrior, üsd le a Kaligát! Használom a temetőben Spore képességét. Mivel van a temetőmben egy copy plant, így azt eltávolítom a játékból. És így Spore lejöhet 2-es szintű szörnyként a pályára. A legerősebb szörnyemet még nem tudtad megsemmisíteni. Mechaba az effektjével negálja a szörnyed effektjét és eltávolítja a játékból. Nem baj, megidézem Unibird, és mivel már nincs nálad a Kaliga, így használhatom a képességét. Eltávolítom őt és Stardust Charge Warrior-t a játékból. Így a szintjeik összegével egyező szinkrólént hozhatok a temetőből. Mivel ez 8, így megidézem Stardust Dragont! Kivonom a temetőből Stardust Phantomot. Neki köszönhetően a Stardust Dragonom körönként egyszer nem fog csatában megsemmisülni. És mit gondolsz, ezzel mégis mit fogsz elérni? Köröm elején a Sinister Serpent visszajön a kezembe, majd aktiválom a Dark Eruption-t. Ezzel a temetőmben levő egy 1500 vagy kisebb támadópontú szörnyet visszavehetek a kezembe. Ugye nem nehéz kitalálni, kit választok. Francba, ettől a szörnytől sehogy sem lehet megszabadulni? Aktiválom a Fusion Recycling Plant effektjét. Eldobok a kezemből egy Fusion Substitute-ot, hogy a pakliból kikereshessek egy Polymerization-t. Majd megidézem Alistair, akinek az effektjével a pakliból kézbe veszek egy Invocation-t. Aktiválom a temetőben levő Fusion Substitute effektjét, kivonom a játékból, a Cocytust visszakeverem az extra paklimba, és húzok egy lapot. Aktiválom a Polymerization-t, amivel a kezemben levő Sinister Serpentet egyesítem a pályámon levő Alistairrel, hogy újra megidézzem Cocytust. Aktiválom az Invocation-t, amivel kivonom a temetőmben levő Alistairt és a tiédből a földelemű Briss Synchront. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoke Magellanica!
Fene folyik itt. Az Invocation effektje miatt Alistair újra visszatér a kezembe. És most csata. Magellanika, támadd a Stardustot! Stardust Phantom miatt a Stardust Dragonom nem fog megsemmisülni. Viszont most veszített 800 támadópontot. Cocytus, támadj! Stardust! Mekaba, közvetlen támadás! És ebben a pillanatban aktiválom Alistair képességét, eldobom a temetőbe, hogy így 1000 ponttal erősítsem a Mekabámat. Végül lefordított egy lapot. Én jövök. Aktiválom a Swords of Revealing Light-ot. Így 3 körig nem támadhatsz rám. Végeztem. Látom, már megint csak védekezel. A kör elején a Sinister Serpent visszatér a kezembe. Majd aktiválok egy újabb Dark Eruption-t, hogy Alistair is visszajöjjön a kezembe. Aktiválom a Fusion Recycling Plantet. Eldobok egy lapot, hogy a pakliból kikereshessek egy Fusion Substitute-ot. A Fusion Recycling Planttel minden körben kikereshetek egy Polymerization-t, de a Fusion Substitute neve szintén Polymerization-ként kezelendő. Majd megidézem Alistair-t, akinek az effektjével 10-be veszek egy Invocation-t. Aktiválom a Call of the Haunted-ot, aminek az effektjével a temetőmből visszahozom az Invoked Caligát. Nem akartam ehhez folyamodni, de aktiválom a Fusion Substitute-ot, amivel összeolvasztom a pályámon levő Cocytust a Caligával. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked Elysium! Jó voltál. Köszi. Pörcs, azért lehettél volna kicsit tapintatosabb. Nem azt mondtad, hogy mindenki adjon bele mindent? Hagyd ezt, Pego. Látszik, hogy a párbajozás nem az én műfajom. Te ügyesebb vagy benne, szóval áthagyom. Rendben van. Pörcs, ha már annyira formában vagy, miért nem állsz ki velem? Jaj, nem már, erről nem volt szó. Mi a baj, csak nem félsz? Fél a tököm, csak utálom a hülye megoldásaidat, amik miatt szinte meg sem lehet sebezni téged. De hidd el, a paklid nem tökéletes. Ha a paklija nem is, képességei tökéletesek. Még soha nem volt ilyen tehetséges tanítványom. Igaz ez, Pego? Lister, úgyhogy nem a pincétben vagy. Néha kell egy kis levegőzés, nem de? Ne aggódj, Pego, meg fogom csinálni azt a paklit, amivel duplán tökéletes lehetsz. Fura alak ez a Lister. Hogy ismerted meg? Még iskolás koromban eljött hozzánk bemutatót tartani. Megtetszett a gondolkodásmódja, aztán megnézte egy pár bolyomat és felfigyelt rám. Azt mondta, hogy a tanárom lesz és a világ legjobb párbajozójává tesz. Nem értelek titeket. Annyira vágytok a hatalomra, hogy ti legyetek a legjobbak. Nem elég neked már az, hogy az emberek így sem mernek kiállni ellened? Nekem nem a hatalom kell. Én csak azért akarok erős lenni, hogy mindig meg tudjam védeni a családomat. Téged. Alice, mit csinálsz erre? És hol van Espego? Túlóráznia kellett, azért most egyedül jöttem boltban. Miért érdekel? Átjönnél hozzám egy percre? Nálam felejtesz valamit. Elmennél neki? Persze, de ne idős sokat, mert azért annyira nem érek le. Mondd csak, Alice, milyen paklival játszol mostanság? Nem vagyok párbajozó, csak örököltem néhányat, de semmi többet. Az a párkártya milyen attribútú? Mindegyikből van egy, hiszen ez a csármenek lényege. De miért is kérdezel ennyit? Te vagy a hiányzó láncszem, Alice. Mától egy sokkal szebb nevet kapsz.
Légy üdvözölve, legerősebb példány. Elysium! Ő volt, aki megölte a feleséget. Szóval végig láttad az összes emléket. Hát most kapaszkodj meg. A szörnyek neveiben benne van az összes áldozat neve. Kali, Rai, Situ, Purge, Jella, Mac és Alice.